Illegális szemétlerakó 700 köbméternyi hulladékot szállítottak el a Berekből. A fejlődés útján 1 milliárd forintból újult meg Balatonboglár. Manufaktúra, megoldást várnak a helyzetre a pálinka készítők. Jó estét kívánok! Önök a Somogy Televízió híradóját látják. 155 védett természeti területről mintegy 8200 köbméter illegálisan lerakott hulladékot szállítanak el és semmisítenek meg idén. Erről beszélt Rácz András Ordacsehiben. Az Agrárminisztérium környezetügyért felelős államtitkára kiemelte, az Ordacsehiben talált hulladék lerakó helyén épülhet meg a Berekvilága látogatóközpont, ahol a nagyberek élővilágát mutatják be az érdeklődőknek. A Tisztítsuk meg az országot projektben egyre több területet tisztítanak meg a szeméttől. A nagyberek hazánk egyik legmeghatározóbb ökológiai kistája. Változatos élő- és növényvilága egyedülálló az országban. Aki ide kisétel, az talán a legszembeötlőbb a madárvilág. Mindenhol az a leglátványosabb. Gondoljunk itt a fölöttünk elhúzó nyári ludakra, vagy récék, gémfélék telepei ugyanúgy megtalálhatók itt a területnek a nádassásos állományában. De ahol megmaradt még a vízborítás, nyilvánvalóan a halfajok, a lápipóca, réticsik, amik fokozottan védett fajok, ugyanúgy hazánkban az összes hüllő és kétéltű faj védett, amit hatványozottan megtalálható. A Balaton felvidéki nemzeti parkhoz tartozó területen récék, gémfélék, ragadozó madarak, a lápipóc és a mocsári teknős is megtalálható. Puskás Zoltán Ordacsehiben arról beszélt, közel 400 millió forintból alakítanak ki egy látogatóközpontot, amely ezt a csodálatos élővilágot mutatja majd be. Nem egy passzív kiállítást szeretnénk létrehozni, hanem egy olyan interaktív kiállítást, ahol gyerekeket, a jövő nemzedéket nyilván be lehessen kapcsolni ebbe a kicsit betekintés a nemzeti park, a természetvédelem munkájába. Várhatóan lesz egy büfé, mosdóblokk, ami kell egy bemutatóhelyhez, és számunkra rendkívül fontos, hogy ez a látogatók részére, viszont a tetőtérben, a második szinten pedig olyan irodák lesznek kialakítva, ami a számunkra nagyon fontos, az őrszolgálati iroda, a területi jelenlét. A munkálatok megkezdésekor azonban nem látott mennyiségű szemétre találtak itt 2 méter mélyen. A szakemberek szerint az 1980-as években illegális hulladéklerakóként üzemelt. Először ettől kellett megtisztítani a Berek ezen részét. A 700 köbméternyi háztartási és építési szemetet kamionokkal szállították el a területről, de nem ez az egyetlen ilyen védett természeti terület hazánkban, amelyet szemétlerakóként használtak. A nemzeti park igazgatóságok országszerte, a 10 nemzeti park 155 védett természeti területen 8200 köbméter hulladékot azonosított. Ez az a mennyiség, amennyit el kell szállítsunk, és ezzel a munkával idén év végéig végezni is fogunk. Az elmúlt héten indult el a Tisztítsuk meg az országot programban a Nemzeti Park Igazgatóságok akciója. Ez alatt az idő alatt már 30 helyszínről 1100 köbméter hulladékot sikerült elszállítanunk. A Tisztítsuk meg az országot projektben az első ütemben a nemzeti parkok területeit tisztítják meg. Rácz András Ordacsehiben arról beszélt, nagyon fontos feladat a prevenció, így az óvodákban és az iskolákban is a környezettudatosságot ösztönzik. Emellett a már megtisztított területeket tovább ellenőrzik. A frekventált területek, tehát illegális lerakással érintett területek körbekerítésével, bekamerázásával, sorompók telepítésével, illetve a szemléletformálással is. Ne felejtsük el, hogy a Nemzeti Park Igazgatóságok a magyarországi ökoturizmus legnagyobb letéteményesei, mintegy 700 ökoturisztikai létesítményt tartunk számon Magyarországon, ennek felét, 350-et valamelyik Nemzeti Park Igazgatóság működteti, 1,6 millió regisztrált látogatónk van, csak a környezeti nevelési programokon résztvevő gyerekek száma évente 200 ezer. A Berekvilága látogatóközpont várhatóan 2021. októberére épül meg. Az eseményen Hidvégi József Fonyót polgármestere kiemelte, azt szeretnék, ha fellendülne a térségben az ökoturizmus, ezt segíteni elő az új interaktív látványosság is.
3927 újabb magyar állampolgárnál mutatták ki a koronavírus fertőzést, ezzel 126790 főre nőtt a hazánkban beazonosított betegek száma. Elhunyt 87 többségében idős, krónikus beteg. Az aktív fertőzöttek 24%-a az elhunytak 27, a gyógyultak pedig 28%-a budapesti. Jelenleg 6428 koronavírusos beteget ápolnak kórházban, közülük 486-an vannak lélegeztetőgépen. Kötelező a maszk viselése csütörtöktől Kaposváron, ezt Szita Károly polgármester jelentette be közösségi oldalán. Ez vonatkozik a kaposvári közlekedési központra, a piacra, a vásárcsarnokra és a vásártérre is. A zöld területeken, parkokban nem kell maszkot hordani, a játszótereken ajánlott. A városvezető azt mondta, a kondi parkok nyitva maradnak, és a Városligeti futópályát is lehet használni egyéni sporttevékenységre. Szinte eltűntek a külföldi vevők és befektetők az ingatlanpiacról. Németek, kínaiak, vietnámiak, románok, szlovákok, osztrákok vásárolták tavaly a legtöbb lakást Magyarországon külföldi állampolgárként. A nem magyarok által megvett ingatlan mennyiség és nemzetiségi megoszlás évekig hasonló volt. A vírus idején teljesen új helyzet teremtődött. Lapértesülés szerint az itt élő külföldieken kívül nincsenek más országbéliek a hazai lakáspiacról. A balatoni ingatlanok iránt főleg osztrákok és németek érdeklődnek. Ők az exkluzív, panorámás házakat keresik. Befejeződnek a településfejlesztési operatív programból megvalósuló fejlesztések Balatonbogláron. Közel 1 milliárd forintból újították fel a többi között a Platánparkot, a kultúrházat és a szociális intézményeket. Mészáros Miklós polgármester azt mondta, várják a következő 7 éves ciklust, remélik még több forrás jut a városnak. A Balatonparttól néhány méterre új látványosság épült Balatonbogláron. A sokak által ismert és kedvelt Platán strandon egy szökőkutat alakítottak ki, amelyet a 3 méteres bronzból készült tornászlány szobor köré építettek. A tornászlány egy ikonikus figurája Balatonboglárnak, hiszen itt a Platán strandon már évtizedek óta csodáljuk, de hát eddig egy ilyen eléggé mondjuk is lampos környezetben volt egy füves területen, feldobta ez a szökőkút ezt a területet ezzel, és egy kicsit oldja is ezt a hatalmas teret azzal, hogy egy ilyen vizes felületet biztosít, és egy kicsit a nyári melegben egy párát is az itt megpihenőknek, egy szép rózsakerttel, egy pergolával van körülvéve, tehát azt hiszem, hogy egy olyan szép pihenőhely lesz, és egy sétahely, ami egyébként pedig este egy gyönyörű kivilágításban is részesült, tehát tényleg egy nagy élmény lesz ezt megnézni. A szökőkút megépítésével befejeződtek a balatonboglári fejlesztések a topban. Közel 1 milliárd forintból újították fel a többi között a Platán strandot, a parkot, a kultúrházat és a szociális intézményeket. Hosszú, most már több éve tartó fejlesztésnek a végén járunk, és itt a tornászlány körüli szökőkút tett pontot arra a nagy ívű fejlesztésre, ami a Platán strandot érintette. Közel 1 milliárd forintról beszélhetünk. Csodálatos lett a Platán strand, és a szökőkút jövő nyáron már várja a vendégeket, és természetesen ezzel nincs vége, hiszen a balatonboglári fejlesztéseknek nem csak a Platán strand volt érintettsége, hanem a kultúrházat is felújítottuk, a szociális otthonunkat is felújítottuk, tehát ez egy hosszú távú fejlesztés volt. A településen a főtéren végeznek jelenleg fejlesztéseket, emellett egy parkolót is kialakítanak. Mészáros Miklós polgármester azt mondta, várják a következő 7 éves ciklust, remélik több forrás jut a városnak. Magánlagsértés lehet a balatoni drón felvételekből is, írja a magyarnemzet.hu. Jövőre csak a Hungarokontroll applikációval lehetne reptetni a pilóta nélküli légijárműveket, az Innovációs és Technológiai Minisztérium törvényjavaslata szerint. A drónok kezelői a repülésbiztonság növelése miatt a mobil alkalmazásból tájékozódhatnának a légtérhasználati lehetőségekről, a korlátozott vagy tiltott területekről. A tervezett szabályozása Balatonnál is többeket érint. A Balatonig jutottak a migránsok, a Siófoki Rendőrkapitányság körzeti megbízottjai Balatonszéplak térségében igazoltattak két férfit, akik marokkói állampolgároknak vallották magukat.
ám sem személyazonosságukat, sem pedig magyarországi tartózkodásuk jogszerűségét hitelt érdemlően nem tudták igazolni. Az illegális bevándorlókat visszakísérik majd a határzárhoz, és el kell hagyniuk hazánk területét. Országosan a harmadik legjobb lett az IMEC pálinka manufaktúra. A szigorítások miatt a főzde jelenleg az online térben próbál piacon maradni, ezért internetes kóstoltatásokat is szerveznek. A cég ügyvezetője a leállás és a veszteség miatt a szaktárcától vár megoldást. Vörös Vilmos körtével kocintanak a cégvezetők. Az aranyérmes nedű az egyik legkedveltebb, amelyet az IMEC-nél készítenek. A 2020-as országos megmérettetésről számos érmes pálinkával térhettek haza. Ez sikerült 8 aranyéremmel, 15 ezüstéremmel és 6 bronzéremmel elérni, úgyhogy ennek nagyon-nagyon örülünk, hogy összesítettben sikerült a harmadik helyen végezni. Ez azt is jelenti, hogy az elmúlt 3 évben 2 darab főzde volt, amelyik top 3-ban tudott lenni az elmúlt 3 évben, hát mi vagyunk az egyik. Sokáig azonban nem örülhettek a sikernek, hiszen a keddéjféltől bejelentett szigorítások a kisüzemet is érintették. A céges vagy baráti társaságok számára máskor elérhető pálinkakóstolások most 30 napig biztosan szünetelnek. Ezért új ötlettel, online kóstolókkal állt elő a menedzsment. És azt nagyjából úgy kell elképzelni, hogy ugye postán megrendeli az adott delikvens vásárló ugye a pálinkákat, ezeket ők megkapják, postán leszállítva, és egy meghatározott időpontban mi bejelentkezünk innen a főzdéből, és levezénylünk gyakorlatilag egy ugyanilyen pálinkakóstolót, mintha itt lennének, de hát most otthonról a fotelből, cserébe nem kell utazni, nem kell megmozdulni, otthon lehetnek a saját környezetükben, hát most ez egy ilyen kényszer lépés, hát ezzel próbálunk egy kicsit kompenzálni, mert igen, bár az üzem nyitva lehet, tehát főzni főzhetünk, de vendéget fogadni nem tudunk most, legalább 30 napig. Hát ez most egy ilyen helyzet. Úgy tűnik, hogy az online pálinka kóstolásokra meg lesz az érdeklődés, az eddigi tapasztalatok legalábbis ezt mutatják. Ugyanakkor a szállodák, éttermek bezárásával újra jelentős piacot vesztett az ágazat. A Pálinka Nemzeti Tanács már fordult is a minisztériumhoz és a kormányzathoz segítségért. Ugye nagyon jók azok a kezdeményezések, amivel az éttermeseknek, szállodásoknak próbálnak segíteni, de hát az összes többi cég, akik ugye beszállítással foglalkoznak ezekbe a horeca szektorba tartozó helyekre, ők ugyanúgy nullára esnek le, hiszen ha nem tudnak hova eladni, akkor az ő forgalmuk is leesik, úgyhogy hát a Pálinka Nemzeti Tanács már tett is lépéseket, már be is küldték a kezdeményezéseket. Bízunk benne, hogy minél többet megfogadnak, mert hát ha nem lesz segítség a szakma számára, akkor nagyon-nagyon-nagyon nehéz lesz ezt folytatni, újraindítani. A tavaszi leállást követően 90-95%-os volt a bevétel kiesés az ágazatban. A mostani, egyelőre 30 napos leállással úgy számolnak az érintettek, hogy újabb 40-50%-os veszteség könyvelhető el. Ezt pedig állami segítség nélkül egy pálinka főzéssel foglalkozó vállalkozás sem tudja finanszírozni. Illegális szemétlerakó 700 köbméternyi hulladékot szállítottak el a Berekből. A fejlődés útján 1 milliárd forintból újult meg Balatonboglár. Manufaktúra, megoldást várnak a helyzetre a pálinka készítők. Friss videós tartalmakat a www.somogytv.hu oldalon találhatnak. Holnap már kevesebb ködre számíthatunk, de hamarosan jövünk a részletes időjárás jelentéssel. Én köszönöm a figyelmet, találkozunk holnap este 7 órakor itt a Híradóban. Szép estét, viszontlátásra!